Új törvény megalkotását sürgeti a Magyar Szociális Fórum. Azt szeretnék elérni, ha a kormány kezdeményezésére egy olyan jogszabály születne, amely kimondaná, hogy a hitelkárosultaknak csak annyi pénzt kelljen visszafizetnie forintban, amennyit felvettek. Varga Mihály nemzetgazdasági miniszter egy lapinterjúban elmondta, csalódott a bankokban, hiszen egyelőre úgy tűnik, a pénzintézetek semmit sem tesznek a devizahitelesek problémájának megoldásáért. A hitelkárosultak nem akarnak kibújni tartozásuk alól, és nem kívánnak közpénzből segítséget kérni, hanem annyit akarnak visszafizetni, amennyit ténylegesen felvettek. Részlet a szociális kerekasztal devizahiteleseket érintő határozataiból. Simó Endre elmondta, törvényi rendezést szorgalmaznak. Szülessék egy olyan jogszabály a kormány kezdeményezésére, vagy akár a mi kezdeményezésünkre, amely az elszámolások oldaláról lehetővé teszi, hogy a hitelkárosultak annyit fizessenek vissza, amennyit ténylegesen felvettek, mégpedig forintban. Mégpedig amellett a törlesztő részlet mellett, amelyet eredetileg a szerződés első törlesztő részletként megállapított. A törvény mintegy 2,5 millió hiteles sorsát könnyíteni meg. Társadalmi egyeztetésben tisztázzuk azt, hogy hogyan tudjuk a devizát kivezetni ezekből a szerződésekből. Jogászaink megfogalmazták ennek a módját, tudjuk, mit kell tenni, azt reméljük, hogy a kormány is tudja. Közgazdászok szerint a bankok mellett mások is felelősek az előállt helyzetért. Hogyha egy közjegyző foglal valamilyen dokumentumot írásba, akkor alapvetően feltételezi mindenki, hogy az törvényes. Azt hiszem, ebben van az egyik legnagyobb hiba, mert a közjegyzőnek még egy 1993-as, tehát az ügyet lényegesen megelőző bírósági határozat alapján is érzékelni kellett volna a semmiséget. Varga Mihály nemzetgazdasági miniszter úgy nyilatkozott, csalódott a pénzintézetek hozzáállásában. Egyelőre úgy tűnik, a bankok semmit sem tesznek a hitelesek problémájának megoldásában. Utalt arra, hogy nem látszik, hogy tömegesen kezdeményeznék a pénzintézetek a hitelszerződések módosítását annak érdekében, hogy az ügyfél törleszteni tudjon, és az árfolyamrés ügyében hozott kúria döntést sem vezették át a szerződéseken. Mint mondta, ha november 1-ig nem érkezik javaslat, a kormány be fogja nyújtani saját megoldását.